Egy korábbi videómban megmutattam, hogyan készíthetjük el a híres Holy Planet képeimet egy mobiltelefonon. Most további tippeket adok ahhoz, hogyan retusálhatsz képeket a telefonod segítségével teljesen profi módon, anélkül, hogy átmásolnád őket a számítógépedre. Mivel ez egy 360 fokos csatorna, mindenképpen 360 fokos képeken fogom megmutatni mindezt, de ez bárkinek hasznos lehet, aki egyszerűen csak szép képeket szeretne szerkeszteni az okostelefon segítségével. Akár 360 fokos, akár hagyományos fotókról van szó, a Snapseed egy nagyon jó kis alkalmazás a kisebb korrekciókhoz. Itt a korrekció menüpont alatt a Photoshop Spot Healing Brush eszközéhez hasonló ecsetet kapunk, aminek a legnagyobb hátránya, hogy nincs beleszólásunk abba, hogy az algoritmus hogyan alakítja majd át a képünk pixeleit. És bonyolultabb mintákkal nem is nagyon működik. De most megmutatok egy másik ingyenes applikációt, a Photoshop Mixet, ami ilyenkor nagyon hasznos lehet. Eleve a 360 fokos képeknél mindig komoly probléma, hogy ha akarjuk, ha nem, sokszor a fotós is rákerül a képre. Hogyha kíváncsi vagy rá, hogy milyen technikáim vannak arra az esetre, hogyha így szeretnél fotózni, nézd meg a jobb felső sarokban található kis videómat. Ezúttal viszont beszéljünk arról, amikor egy teljesen letisztult képet szeretnénk emberek nélkül, viszont nincsen állványunk vagy távkioldónk. Ebben az esetben egy ilyesmi képet kapunk. Ha nem lennék rajta, tök jól nézne ki kisbolygó vagy fordított kisbolygó formátumban is, de így most necces. Próbáljuk meg kipofozni kicsit. Egyértelmű, hogy azzal, hogy ott állok a hídon, teljesen elrontom az egész kompozíciót. Ráadásul a korlát mellett vagyok, aminek egy részét ki is takarja a fejem, úgyhogy egy sima Healing Brush ezt nem tudná megoldani. Túl sok a minta, és az algoritmusnak ki kéne számolnia a korlát és a padló mintázatát is. De a Photoshop Mixben több réteggel és maszkokkal is dolgozhatunk, úgyhogy van is erre egy ötletem. Meg is nyitom a képet, és ahelyett, hogy különböző képeket mixelnék össze, ugyanazt a fotót nyitom meg egy másik rétegen. Így itt van ugyanaz a kép kétszer egymás tetején. Mint a legtöbb kisbolygó fotó, ez is teljesen szimmetrikus, aminek most a jobb felső sarka a problémás kicsit. Úgyhogy először is vízszintesen tükrözöm az alsó réteget, amin így ez a terület elvileg már rendben lesz. Persze egyelőre csak azt látjuk, hogy van két rétegünk, amiből az alsó tükrözve van. Viszont ki is választom a felső réteget és megkezdem a szerkesztést. Megnyomom a Cut Out gombot, és a Smart Selection eszköznél a Subtract funkciót választom. Aztán rábökök a problémás részre, és egyből látszik is a változás. Vagyis igazából előbukkan a korábban tükrözött alsó réteg. A képernyő tetejénél található rétegeket ábrázoló ikonra kattintva lehet váltogatni a nézetek között. A sokréteges nézetben a kitörölt helyeken látszanak az alul lévő rétegek is, míg az egyréteges változatban csak a szerkesztett réteget látjuk átlátszó háttérrel. Ezúttal az előbbit választom, mert így jobban látom, hogyan illeszkednek a dolgok. Az éles maszkvonalat a Refine menüpont alatt tudom finomítani, majd tovább pontosítom a maszkot. Ezzel a módszerrel ahelyett, hogy random pixeleket generálnék egy applikáció segítségével, a kép meglévő pixeleit használom fel, és ezzel egy sokkal természetesebb és szebb végeredményt kapok. A Smart Selection eszköz mellett van egy Basic Brush nevezetű ecset is, ami néha jobb a szélek megrajzolásához. A radír és az ecset eszközök között váltogatva tudom megrajzolni a végleges maszkot. Így már látszik a teljes retusált kép és a jobb oszlopban a két egymáson lévő réteg. Az is látszik, hogy hol radíroztam ki a felső réteget. Ha elrejtem az alsó képet, az érintett terület még szembeötlőbb. De vissza is kapcsolom újra, és igazából tetszik ez a végeredmény, úgyhogy elmentem. És ez a másik nagy előnye a Photoshop Mixnek, hogy az eredeti képek végig érintetlenek maradnak. Ezek a változtatások nem írják fölül az eredeti fájlokat, úgyhogy gyakorlatilag bármennyi új verziót csinálhatunk belőlük teljesen büntetlenül. Na de mutatok is egy másik példát, ahol ugyanebből a fotóból egy kisbolygót csinálok. Ezúttal is kétszer importálom be egymás után ugyanazt a képet. A Cut Out gombra nyomva most a radír eszközt választom, míg lent a Basic ecseten vagyok. Aztán lassan elkezdem kiradírozni magam a képről. A radír és az ecset között váltogatva tudom finomítani a maszkot. Amikor pedig kész vagyok, a pipára kattintok. Elsőre olyan, mintha mi se történt volna, de ha a felső rétegre pillantunk, látszik, hogy egy része ki van törölve. Ha átkattintok az alsó rétegre és elkezdem mozgatni, egyértelművé válik, hogy a felső kép tényleg lukas. Ám most nem olyan egyszerű véglegesíteni a dolgot. Sokkal többet kell forgatni és mozgatni az alsó képet, hogy tökéletesen passzoljon. Aztán újra finomíthatunk még a maszkon is.
Ahogy látjátok, így használhatjuk a Photoshop Mixet arra, hogy eltüntessünk embereket vagy tárgyakat a képről. Adott esetben 360 fokos fotóknál még az állvány kiretusálására is használhatjuk, hogyha a Snapseed nem végezne szép munkát. Persze hasonló módon akár különböző képeket is összeretusálhatunk, mint ebben az esetben, és így igazán kreatív képeket kapunk ugyanezzel a módszerrel. Remélem hasznosnak találtátok ezeket a kis tippeket, és ha igen, mindenképp lájkoljátok a videót, illetve hogyha kíváncsiak vagytok más trükkökre is, iratkozzatok fel a csatornámra. Gaba VR-t láttátok, hallottátok, találkozunk legközelebb!